Ady Endre a Sion-hegy alatt. Borzolt, fehér isten szakállal, tépetten fázva fújt, szaladt az én uram, a rég feledett nyírkos vakőszi hajnalon, valahol Sion-hegy alatt. Egy nagy harang volt a kabátja, piros betűkkel foltozott, bús és kopott volt az öreg úr, paskolta, verte a ködöt. Rórátéra harangozott. Lámpás volt reszkető kezemben, és rongyolt lelkemben a hit, s eszemben a régi ifjúság, éreztem az Isten szagot, s kerestem akkor valakit. Megvárt ott a Sion-hegy alján, s lángoltak, égtek a kövek, harangozott és simogatott, bekönnyezte az arcomat. Jó volt, kegyes volt az öreg. Ráncos vénkezét megcsókoltam, s jajgatva törtem az eszem. Hogy hívnak téged, szép öreg úr, kihez mondottam sok imát? Jaj, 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 nem emlékezem. Halottam, visszajöttem hozzád, én az életben kárhozott. Csak tudnék egy gyermeki imát. Ő nézett rám szomorún, s harangozott. Harangozott. Csak nagyszerű nevedet tudnám. Ő várt. Várt. S aztán fölszaladt. Minden lépése zsoltár ütem, halotti zsoltár. S én ülök sírván a Sion-hegy alatt.